húzza a föld egyre, egyre, hull a szikla tenyerünkbe. És mégis élünk. Fogaskerék, futószala, egyik elment, másik maradt. Vörösünk, sírunk, borrá szakadt. Zokognak a követ szavak. És mégis élünk. Hogyha sírunk, kiröhögnek. Hogyha küzdünk, fel is kötnek. Hogyha kérünk, odalöknek történelmi pár örömnek. És mégis élünk. Magyar, szabad világ értse. Anyanyelvünk, létünk vére. Anyám szíve tetemére áton szúdult. Vége! Vége! És mégis! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a 10. Székelyföldi Varga Sándor Verstábor gála műsorán. Engedjék meg, hogy bemutassam az est háziasszonyát, Török Zoltánt. Én pedig az est házigazdáját, Szilágyi Zsoltot. 2010-ben elindult egy misszió, Varga Sándor misszió. Ennek a küldetésnek hála lehetünk itt immár 10. Az idei tábor tematikája két, a magyarság szempontjából különös fontossággal bíró eseménykörű fordulat. A táborozók az itt eltöltött 10 nap alatt olyan versekkel foglalkoztak, amelyek a trianoni nemzetvesztés hatására készültek, valamint Tamási Áron születésének 125. évfordulója alkalmából az ő műveivel is dolgoztak a fiatalok. Gála műsorunk elején a táborozók közös előadásában hallhattuk Bartis Ferenc és mégis élünk című versét. Bartis Ferenc Gyergyószárhegyen született, író, költő. Egész életében a kisebbségbe taszított magyarság jogaiért küzdött. Összesen 10 évet ült börtönben, többek között azért, mert az elhangzott verset felolvasta a házsongárdi temetőben 1956. november 1-én. Gála műsorunk folytatásaként Tamási Áron novella részletek következnek. A táborozók ugyanis feladatot kapták, hogy válasszanak ki nekik tetsző szép, költői szövegeket Tamási Áron novelláiból. A legszebbeket halljuk most, melyeket a fiatalok választottak ki szavazásra. Bács Eszter életén, elmondja Bálint Anita. Anya vagyok. És minden ítélet között nagyobb, millió gyümölcstelen nőni. És ha sírva is, de a legszentebb szeretettel megcsókolt a kicsi fekete fiát, s gombokat vart reggeltől estig. S hordozta, mint máfira maga életét, s érezte, hogy ez az élet egy kicsi pillére a világon. Rézangyal, elmondja a Farkasnak anyja. Hallgass hát ide! A világ, amelyben te élsz, olyan emberekkel van tele, akik megtöltötték a levegőt ölő gázokkal, a vizeket mérgekkel, a városokat és falvakat pedig magukkal. Zeng a magosság, elmondja a Farkas Eszter. A szerelem piros madara a falu fele karikába repülve vígan csicsergett. Egy a világ, s rózsáját csak szerelem nyilassa. Etérikus, aki mentivel az égre nézett. Zeng a magosság. Thank you.
világít a sötétben? Kérdeztem. Dehogy nem. Igazán. Természetes. Amíg én szeretlek, addig te vagy az egyetlen a világon, akinek világít. Thank you.
Tamási Árvonra emlékezve sok-sok varázslatos költemény született a legnagyobb költők tollából. Ezekből hallhatunk az est folyamán egy válogatást. Elsőként Ferences István Cserfa levelek Tamási Árva sírjáról című versét adja elő Farkas Eszter, Hosszú Fanni és Fenyő Mercedes. Majd következzék Szép Ernő, Felhő című Trianonra emlékező költeménye a táborozó lányok előadásában. Ezt követően ismét népzene következik, ezúttal Farkas Eszter és Gálede népdalokat énekel. Világteremtés. Hétfőn csak a sötétség létezett, míg szép domokos Anna fájdalom hasonlított. Kedden Bodafer és rettentő átokkal lángra is lobbantott, hogy szerdán világban lássék Szűzmáriás király, hogy szép küzdelme benne. Csütörtökön cintos bármi, el nem múló lelke a nagy út végleg betöltötte. Jégtörő Mátyás és a szerelem győzött pénteken a fekete rosszon, hogy Móka kezéből szombaton a szabadság madara felszállapodított. És aztán vasárnap szakállas Ábel békességgel szólt. Hittel és szeretettel rendeztette el világból világot. Lélektárgolás. Testből a földbe, földből a cserfa gyökerébe. Cserfa gyökeréből a fa levelébe. A leveléből egy tündöklő madárba, tündöklő madárból csillagsugarába, csillagsugarából emberek szemébe, szemből a vérbe, vérből a testbe vándorol a felébe. És itt van már biztosan között. Ballada. Jaj, de hideg ez a föld. Jaj, de meleg ez a föld a testemen. Milyen sötét ez a föld, milyen fényes ez a föld a szememen. Jaj, de szolga ez a föld, jaj, de szabad ez a föld a lelkemben. Milyen hűtlen ez a föld, de hűséges ez a föld a kezemben. Milyen könnyű ez a föld, milyen nehéz ez a föld a szívemben. Azért oly szép ez a világ, mert a szívvel Magyarország.
Ismételten szólóvers következik. Jékeny Zoltán Táltos volt című költeményét Máté Topádi Bíborka adja elő. Ezt követően a Táborozó fiútól hallhatjuk József Attila Fogályos itthallás magyar című versét. Hagyomány, hogy a táborcsinálók készülnek egy kis tánc bemutatóval. Idén sóvidéki táncokat mutatunk be, ám a táncot ezúttal Tamási Áron átadott szerelmes sorok egészítik ki. Ezeket Mihalovics Veronika és Víg Zsombor, Bauman Beatrix Bianca és Tőkés Imre, Funtenbarker Dorina és Horváth Milán, Jaksa Dominika és Kolár Péter. Jékeny Zoltán Táltos volt, Tamás Járon emlékére. Láttátok-e a kísért szemű holdat, hogy lengett a gyász fájtáson, lehullott mellőle a legszebb csillagot. Gyász volt, perkődő, megszárnyalt madár, csorba címer, kiteljesül-e még? Akkor a gyásznak már először. Itt-ott két-három kész ide fogarat markolt valahol, keserűen lángoló szívükre, sistenekre ömlött a kor. Halk szóval könyvfeltyőn át motyogta kifli a magáról. Harangszól az aranyokat, mondhatják ki így a világot. Táltos volt, mondta egy csorba végig. A mesebeli harmadik királyfi, ki meghasadt erőt ívén, szivárványként fog mindig állni. Mondtam, városban szállt régó. Ülvén a mosdamar talácson, dalorban szomorító bérházba szűz erdőt varázsol. Éjfél körül nekivágott az űrnek a szemfedő. Nő, nő, tüzet fogott maga az ég. Rajta hanyat repültek, püspök süvegek. És pászolok. Hol vagy erős pogánysereg? Hős vata, bálványos pereg, hol alszó bátor bocskai, Kossuth dicső csapatjai, a bősz magyar vér nem buzog? Mint gyáva, hitvány koldusok, könyörögünk már az életért? Hadúr, összvérként mennek él? Ó, nem, ilyet ne higgyetek. Hadúr, itt van közöttetek! Hadúr, a robbant őspogány, üdv sötét fejpadlován! Szegődjük ház nyomába mi, a gyávaságot írtani! Álljunk helyünket emberül! Ki hűz megél, más elmerül! Megáll Isten, megy a világ! Könyörrel bámul így csodát, hogy vasaköllel, ha akar, szabad! S egész lesz a magyar! Thank you.
szép virágom, urukságom. Melegettől megtudulok, és kivirulunk közösen. Édes kicsi pár, a Mihály hozzáján új virágai nektek kocsán. Tedd ki a szívemhez. Gyere egyetlen. Gyere virágot. Mária megharagszik. Szívem, Mihály Isten. Szeretjük egyik a más erősen. Az imádság. Gyere szívem. Úgy ér, nem tudja meg senki. Soha senki. Köntösök vegyvegyek. A két virág így nyílott, egyik a másikhoz. Mi esik olyan jó egyetlen? Hajadnak, szép testednek illatában most egyet szippantok. Öltözködnek a hollók majd patyolatba.
csillagokkal fölemelt karjukon a két nagy fakra. Kívánhat-e ember többet, derékalnak szülőföldet, s kék cseret a tömött állatot, szemületet.